Az elmúlt héten befejeződtek a Future Talents Cup elnevezésű nemzetközi labdarúgó utánpótlás torna csoportmérkőzései, melyeket az FTC Népligeti edzőközpontjában rendeztek. A viadalon 2 6-fős csoportban zajlottak a küzdelmek, a Ferencváros pedig 2 csapattal, az U16-os és az U17-es korosztállyal is képviseltette magát. A nívós mezőnyben olyan európai topklubok utánpótlás csapatai is feltűntek, mint a holland PSV Eindhoven vagy a török Galatasaray. Így bár mindkét zöld-fehér gárda csoportjában sereghajtóként végzett, a fiatal futballisták számos tapasztalattal gazdagodhattak. A tapasztalatokat mindenképpen szolgálta, illetve nagyon hasznosak voltak számunkra ezek a mérkőzések. Ha eredményességét nézzük, akkor nem úgy sikerült, ahogy azért valahol szerettük volna, de mindenképpen le kell vonni a tanulságokat. Azt érdemes megemlíteni, hogy mi 1 évvel fiatalabbként szerepeltünk ezen a tornán. Nekünk különösen nehéz voltak ezek a mérkőzések, de mindenképpen hasznosak, illetve a jövő tekintőleg biztosan ebből nagyon sok előny fog nekünk származni. Én azt gondolom, hogy az 1 év az mindenképpen sok, főleg ilyen szinten, nemzetközi szinten. Most, hogyha a hazai mezőnyben játszanánk 1 év idősebbek között, akkor ez jobban eltűnne ez a különbség. Itt azért ki kell jönni a különbségnek az ellenfelek javára, de ezt tudjuk kompenzálni a lelkesedésünkkel, a szervezettségünkkel, de látni kell azt, hogy sebességében, illetve ritmusában ezek a csapatok már nagyon komoly nemzetközi szintet képviselnek. Ugye azért csak az elit futballhoz tartozó csapatok vannak itt ezen a tornán, de azon vagyunk, hogy folyamatosan ilyen mérkőzéseket játszunk, mert ezeket az edzéseken, illetve a hazai mezőnyben nem tudjuk helyettesíteni. Szeretném elmondani, hogy a hazai bajnokságban mi például a 9. fordulónál tartunk, melyből 8 mérkőzést megnyertünk. És olyan mérkőzések vannak ezek között, amely azért Magyarország elit akadémiáik ellen, és mindegyiket 2-3 góllal nyertük. Tehát azért mondom, hogy egészen más a hazai bajnokság színvonala, egészen más ez a mezőny, illetve az még tetőzi, hogy 1 évvel fiatalabbak vagyunk. Cél az az, hogy minél jobban felzárkózni a nemzetközi szinthez, és a srácok lássák azt, hogy ha igazából komoly dolgokat akarnak elérni futballistaként, akkor nekik azt kell nézni. Ezek a nemzetközi mérkőzések nagyon jó erőfelmérőek voltak. Meg kell szoknunk ezt a sebességi fokozatot, ahogy az ellenfeleink játszottak, de már a bajnoki mérkőzéseken tapasztaljuk a hasznát ennek a mérkőzés sorozatnak. Természetesen akik olyan tehetségűek, azok egyértelmű, hogy feljebb is játszhatjuk őket. És úgy gondolom, hogy a fiataloknak minél gyorsabban lehetőséget kell adni. Tehát számos olyan példa van, hogy 17-18 évesen felnőtt csapatban játszanak már. Annak vagyunk a híve egyértelmű, hogy minél több nemzetközi mérkőzést játszunk, különböző futballkultúrájú csapatokkal találkozunk, és ezt be tudjuk építeni a képzésbe. Az FTC játékosai test közelből tapasztalhatták, milyen holland, belga, török vagy épp osztrák riválisok ellen futballozni. Az élményekről az U16-os csapat 2 labdarúgója mesélt. Sokkal gyorsabb a tempó, és szerintem a játék gyorsaságunk sokat fog fejlődni, és egészen más a mentalitás is itt a külföldi embereknél, és megpróbáljuk ezt átvenni tőlük, és szerintem már sikerült is ezt átvennünk. Fizikailag mindenképpen lehetne erősséget itt, meg a játéknak a gyorsaságában is van mit javítanunk. Védőként neked nehezebb volt a román, a lengyel, a osztrák csapat támadói ellen játszani, mint itt a hazai bajnokságban? Tehát nagyon nagy a kontraszt? Nagyon nagy. Nem szoktam meg ezt a erőszakosságot és gyorsaságot. Ugye a bajnokságban nagyon jól szerepeltek, 9-ből 8 győzelem. Ilyen folytatásra számíthatunk? Tehát ez a lendület, ez annak ellenére, hogy itt most annyira nem jöttek össze a dolgok, kitarthat? Biztos vagyok benne, ki fog tartani. Folyamatosan kommunikálunk az edzőkollégákkal, természetesen, és nagyon pozitív visszajelzéseket kaptunk a tornáról. Olyan komoly csapatok, akár a Partizán Belgrád vagy a Galatasaray elmondták, hogy egy nagyon, nagyon jól szervezett torna, és nagyon szívesen játszanak ellenünk. Volt rá alkalmunk az előző körnél, hogy így a csapatvezetőkkel, edzőkollégákkal összeüljünk,
és egy kicsit olyan eszmecsere jellegű legyen. Tapasztalókat megosztjuk egymással, illetve építsük itt a jövőnek itt a közös nevezőjét. Az FTC NB1-es csapatának keretében Csillus Ádám vagy Nagy Dominik személyében olyan labdarúgók is találhatóak, akik fiatal koruk ellenére megállják a helyüket a felnőtt mezőnyben is. A klub utánpótlás edzőitől arról érdeklődtünk, vajon az ő példájuk jelente kellő motivációt a még fiatalabb generáció számára. Hát ha ez nem motiváció a fiatal játékosok számára, akkor semmi. Egyértelműen, tehát egy nagy családot alkodunk, és minden nap találkoznak, minden nap látják akár edzésen a felnőtt játékosokat. Én úgy gondolom, hogy ez egy óriási motiváció számukra, hogy oda kerüljenek minél hamarabb. Számukra ők a közeli példák. Ők a közeli példák egyrészt azért, mert magyarok, másrészt azért, mert fiatalok, és akár akiket említettél itt a Dominik, illetve az Ádi személyébe, többször megjelennek itt a közelségünkben, mondhatni akár a legközelebbi tapasztalatokat az öltöző folyosón, a pályára oda jönnek, és azért sokkal közelebbi példák ezek nekik, és ezáltal látják azt a reményt, hogy igenis alázattal, szenvedéllyel, illetve rengeteg befektetett munkával igenis oda lehet kerülni ma már a Ferencváros első csapatába.